Az első szülés, amit láttam, az a kórházi gyakorlaton volt, amikor már szülésznő hallgató voltam. Előtte csak egy hívást éreztem arra, hogy szeretnék a szülésnél jelen lenni és kapcsolódni nőkkel, mert az anyaság nekem is nagyon meghatározó volt akkor kiskorom óta, hogy én anya szerettem volna lenni, és gondoskodni, kisbabákkal foglalkozni, és szóval, hogy ez egy ilyen mély hívás volt. Viszont az egy nagyon nagy csalódás volt, hogy amikor először láttam azt a fajta szülést, ami ott abban a kórházban történt, az egyszerűen egy letaglózott, hogyha ez az a szülés, akkor én ezt nem akarom. És az egy ilyen nagyon meghatározó élmény volt az életemben. Hát egy másodlagos traumatizáció, ami végbe ment bennem, hogy olyan dolgokhoz kellett asszisztálni, amit így nem láttam jónak. Ez nagyon nehéz volt. És aztán végül volt egy trigger hatás, hogy én elkezdtem egy képzést az ELTE-n, ahol találkoztam bábákkal, és tudtam velük kapcsolódni, és egy új útnak láttam azt, hogy én is bábaként dolgozzak. Elkezdtem velük együttműködni, és akkor volt egy ilyen élményem, hogy na, megérkeztem, hogy ez az, amit én szeretnék, és hogy itt érzem magam komfortosan. És hogy ez valami csodálatos, és hogy ez az a csodálat, ami miatt én hívást éreztem, emiatt a szakma iránt, vagy ehhez a szakmához, hogy én szüléseket kísérhessek. Szóval, hogy ez egy nagyon meleg szeptember volt, amikor a kisbabám eldöntötte, hogy ő útnak indul. Lefeküdtünk aludni a párommal, és hajnalban ébredtem arra, hogy fú, ezek már azért úgy jobban fájnak, és hogy ez már nem az a szokásos érzet, ami így a napokban szokott lenni így esténként. És akkor így tudtam, hogy na, talán ez már az lesz. De hát első szülés lévén ebben nem voltam azért biztos, meg tudtam, hogy azért ez egy hosszú folyamat, úgyhogy visszafeküdtem aludni. És akkor így eltelt a nap, közben egyre sűrűsödtek az összehúzódásaim, és akkor már jeleztem a bábáimnak, hogy szerintem ez már az lesz. És azt javasolták a bábáim, hogy vacsorázzunk meg a férjemmel, menjünk el egy rövidebb, hosszabb sétára, amennyi jól esik, és aztán igyak meg egy pohár bort, és feküdjünk le aludni. Hát ennél jobb tanácsot nem kaphattam volna. Nagyon jól esett együtt lenni a férjemmel, és volt egy ilyen meghitt izgatottság bennünk, és miután megittem a bort, akkor még néhány órát így jól esett, és tudtunk pihenni, aludni. Nem volt olyan mély alvás ez, mert olyan éjfél körül felébredtem arra, hogy fú, ennek már a felese tréfa, és hogy nekem volt a fejemben egy ilyen ámított szülés, hogy az ilyen gyertyafényes, meg ilyen gyönyörű, és hogy így együtt vagyunk, és aztán így arcon csapott, hogy hát ez nagyon nem az. És akkor így felhívtam a bábámat, és akkor ő tudott jönni. És nagyon nehéz volt akkor az, hogy azt hittem, hogy én megyek az összehúzódásokkal, és én átadom magam nekik, de közben meg ellenálltam, menekültem. És ahogy egyre erősebb volt, és egyre sűrűbben jött, úgy egyre kevésbé tudtam tőle menekülni, és ettől iszonyúan megijedtem. És akkor mindig vissza kellett egy jelenbe húzni annak, hogy ott a férjem, hogy ott van a bábám, és ahogy ők ott jelen voltak, az tényleg nagyon kincset ér, hogy masszíroztak, borogatást kaptam, fogták a kezem, vajudtam fenn a kádban, lenn a WC-n, aztán kértem, hogy állítsuk fel a medencét, pedig még nagyon nem volt itt az ideje, akkor abba is belementem, és eltelt így az éjszaka, ők így ledöltek körülöttem, én így feküdtem a medencébe, nem feküdtem, így hátradőltem, és így ültem a medencében, és akkor úgy éreztem, hogy hát ezek kezdenek alább hagyni, és akkor úgy éreztem, hogy hát lehet, hogy ki kéne másznom, és akkor kimásztam a medencéből, és úgy gondoltam, hogy nekem most újra jó lesne kimenni sétálni. Meg így jeleztem, hogy tök jó lenne, hogyha most már jönne a másik bábám is, és akkor hazamentünk, csak mondták újra meg újra, hogy feküdjek le, jó volt úgy oldalt, úgy jöttek a legjobban az összehúzódások, meg még közben volt egy olyan vizsgálat, amit én kértem, és nem haladtam semmit szinte. Hát tükrözte az is, így utólag már visszagondolva, hogy hát én így akkor ellenkeztem az összehúzódásokkal szemben, tehát nem adtam át magam neki, szóval, hogy így nehéz volt az, hogy ne feszítsem meg magam, hogy ne meneküljek.
És aztán tényleg ez az oldalt fekvő helyzet volt az, ami így meghozta az áttörést, mert ott éreztem, hogy na most tényleg tudok relaxálni, és ez úgy volt, hogy oldalt feküdtem az ágyunkon, és akkor a férjem masszírozta a derekamat, meg így rezegtette a fenekemet, az nagyon jól esett, és kaptam borogatást a hasamra, muskotázsályás meleg borogatást, és nagyon-nagyon jól esett, és így el tudtam viselni azt a fajta nagyon nagy erőt, ami így jött. És akkor tudtam újra a légzésre figyelni, és akkor így belefeledkeztem, és elteltek órák. És akkor egyszer csak, amikor kinyitottam a szemem, akkor láttam, hogy hát itt van a másik bábám is. És nagyon megörültem neki, és akkor megfogta a kezem, és kérdezett valamit, de azt már nem tudom, hogy mit, de jött egy nagyon nagy hullám, és akkor ez egy olyan elementáris erő volt, hogy így lefele-felfele mindent elindított, és én ott elhánytam magam, és megrepett a burok így egyszerre. És amúgy pont dél volt. És akkor úgy elteltek ott nem tudom mennyi idő, így kerestem a helyem mindenhol a lakásban, kimásztam, bemásztam, minden csupa víz, meg törülköző mindenhol, és aztán így felmerült ez a kérdés, hogy hát, hogy így kezdek kifáradni. Ja, hát és a lényeget nem is mondtam, hogy én közben többször, mikor jöttek ezek a nagyon erős összehúzódások, akkor én azzal együtt hánytam. És ugye elkezdtem kiszáradni, és ugye elkezdett elmenni az erőm, és elkezdtem eszméletlen módon fáradt lenni, és már így nem bírtam. És akkor felmerült valahogy az a kérdés, hogy hát meddig várjunk azzal, hogy bemenjünk a kórházba, mert azt látják, hogy így nem haladunk előre, egyre jobban kezdek kiszáradni, és hogy beszélgessünk erről. Ezt nem egy ilyen kész helyzetként, hanem csak arról, hogy legyen egy tólik határ. És én ettől nagyon megijedtem. És akkor így kb. Egyből rávágtam, hogy hát ne várjunk, akkor menjünk be most. És akkor ott onnantól kezdve így borult minden. Ott már elkezdtem alkudozni, de akkor telefonáljanak be, hogy engem egyből toljanak be a műtőbe, hogy én ezt már nem bírom, ennek itt legyen vége, és hogy ez kibírhatatlan most már. Tehát, hogy bementem egy ilyen nagyon negatív spirálba. És akkor az volt egy ilyen megváltás, hogy betelefonáltak a bábáim, és kiderült, hogy egy olyan szülésznő van bent éppen, aki így, hát én személyesen nem ismertem, de hogy abban a kórházban így az egyik legjobb, ha alternatív, vagy ilyen lehetőleg természetesebben szeretne az ember szülni, és hogy egyébként az ügyelet is mind női orvos. És akkor ültem a kocsiba, és emlékszem, hogy üvöltöttem. Úgy igazán kiengedtem a hangomat, és nagyon jól esett üvölteni. Otthon is adtam ki hangot, és akkor is jól esett, de hogy az úgy valahogy más volt. És beértünk, és akkor ott volt ez a szülésznő, és megfogta a kezem, megkérdezte, hogy hívnak, és akkor mondta, hogy gyere Évi, megvizsgállak. És akkor megvizsgált, és mondta, hogy hát nagyon jól állunk, mert alig van a peremből, tűnőfeles méhszájam van, és hogy itt mindjárt szülünk. És akkor így néztem rá, hogy tényleg, és hogy így nagyon meglepődtem, mert előtte nagyon nem így álltam. De örültem neki, és akkor bejött még 2 másik doktornő, egy rezidens, meg az ügyeletvezető. És nem tudom, miért volt szükséges burokrepedés után mind a 3-uknak megvizsgálni, de ez mind megtörtént. És akkor így emlékszem, hogy hozta a mappámat az ügyeletvezető doktornő, aki egy ilyen nagyon-nagyon férfias alkat. Ő volt az a figura, aki így nagyon megnehezítette a szülésünket, és aki miatt így nem nagyon hosszú folyamat volt az, hogy így megbékéljek ezzel, hogy így született a kislányom. Szóval jött a mappámmal, és akkor mondta az orra alatt, hogy maga hogy akart otthon szülni, hiszen terminus túllépett. És akkor mondtam, hogy a 2011/35-ös kormányrendelet szerint legálisan szülhetek otthon, és egyébként meg szülésznő vagyok. És akkor így összecsapta a mappáját, és akkor így mondta, hogy jól van, és kiment szó nélkül. És akkor ugyanúgy az erősebb összehúzódásoknál én mindig a vesetába hánytam, és ez nagyon nehéz volt, hogy így alul-fölül minden, tehát csordogált a magzatvíz, jött a nyákos fér, és hogy így kiszolgáltatva voltam nagyon. És akkor jött, hogy kössük be az oxit. És mondtam, hogy nem szeretném, de hogy infúziót azt szeretnék, mert azt érzem, hogy arra itt szükségem lenne, mert már nagyon ki vagyok száradva. Nyilván ezeket nem így mondtam, hanem valahogy
bevezető mondatokba. És még az fontos, hogy beengedték először mind a két bábámat és a férjemet, és aztán mondta a szülésznő, hogy válasszak egy valakit a két bábám közül, hogy ki az, aki maradjon, és akkor ő bent maradhat. És ez így úgy mondom, hogy nagy dolog, hogy azért ez nem adatik meg akárkinek. És hogy ebben biztos az is benne volt, hogy én szülésznő vagyok, meg biztos az is benne volt, hogy ismerték egymást a bábáim, meg ez a szülésznő, meg az is, hogy egyébként tele volt a szülőszoba. És hallottam, hogy egymás után a női hangokat, ahogy vajúdnak, és ez viszont nagyon támogató volt, vagy hogy egy jó érzés volt, hogy nem vagyok egyedül. Úgy volt benne mégis egy pozitív, annak ellenére, hogy be kellett menni a kórházba. És akkor csak bekötötték az oxit, annak ellenére, hogy nem akartam, meggyőzött a szülésznő, hogy hát a doktornő kérte, és hogy muszáj bekötni, de láttam rajta, hogy ő se akarja igazán. De hogy mondta, hogy hát ez muszáj, és én meg már nem tudtam ott ellenkezni, és nagyon sokáig őrlődtem rajta ott, hogy miért nem tudtam ott jobban kiállni magamért, és aztán rájöttem, hogy azért, mert ha szülünk, akkor nem tudunk harcolni. És akkor utána azon is sokat gondolkodtam, hogy akkor miért nem mondták a férjem, vagy a bábáim, vagy a bábám, mert akkor már csak egy volt benn, de hát örültünk a fülünknek, hogy egyáltalán ők benn vannak, nem akartunk ott ellenkezni. És aztán hál' Istennek nem hozott ez egy nagy változást abban, amit én éreztem belülről, csak maga a tudat, hogy ott a branül, folyik az oxitocin, mindazzal együtt, hogy tudom, hogy ennek nincsen jó hatása se a babámra, se rám. És aztán emlékszem arra, hogy volt egy ilyen sürgetés, hogy ügyelet, hogy műszakváltás lesz nem sokára, és akkor mondta a szülésznő, hogy hát, hogy ha a műszakváltásig nem szülök meg, akkor meg fognak operálni, mert a következő ügyelet az olyan. Akkor így azt éreztem, hogy jó, akkor most ki kell hozni ebből, amit lehet, és elengedtem valahogy azt a részt, ahogy szerettem volna szülni, hogy a saját ritmusomban, a saját hormonjaimmal, a saját erőmből, együttműködve a kisbabámmal, és akkor így valahogy így átkapcsoltam az anyamat, hogy jó, akkor hozzuk ki ebből, amit lehet. És akkor így többször oda nyúltam, érezni akartam, hogy amikor nyomok, akkor hogy jön a kisbabám, és ez erőt adott. És azt is éreztem, hogy hol van még ödémás mészáj. És akkor megkértem a bábámat, hogy ahol nem érek el, ott ő tartsa el, és ahova odaértem, ott meg én eltartottam, és aztán jött egy nagyobb összehúzódás, és akkor éreztem, hogy végre átjött, és akkor megszűnt ez az ilyen nagyon nyilaló érzés, ami addig volt, és akkor már egy másfajta érzés volt, egy olyan szinte jó leső, szóval, hogy az már úgy olyan volt, hogy végre volt egy ilyen áttörés. És akkor bejöttek mindenki. Tényleg az összes orvos, a szülésznő, akárhányszor kinyitottam a szemem, azt láttam, hogy egyre többen vannak. Ja, és a lényeg, hogy ugye én addig vertikális helyzetben voltam, googoltam, térdeltem, álltam, járkáltam, legtöbbet térdeltem, és aztán ugye ahhoz, hogy megvizsgáljanak, hátra feküdtem. És ott is megvizsgáltak mind a hárman. Fertőzés veszély, most mondanom se kell, hogy jó, nyilván kitolásban voltunk, de hogy minek kell 3 embernek megzsugálni azt, hogy hogyan állok, pláne, hogy én tudtam, hogy eltűnt a mészájam. És akkor onnantól már nem engedtek a háton fekvő helyzetből más pozícióba, és nekem nagyon rossz volt úgy. És onnantól kezdve nagyon sokáig, ha erre az emlékre visszagondolok, akkor én onnan nem azt a helyzetet láttam, ahogy ott voltam, hanem így tök kívülről. Szóval, hogy így onnantól így differenciáltam, hogy ebben inkább nem akarok benne lenni. És aztán ez egy hosszú folyamat volt, hogy el tudjam fogadni, hogy ez volt a mi útunk. Művészetterápiával, egyéni terápiával, önismereti módszerekkel, szóval, hogy sokrétű kineziológiával, szóval nagyon sokrétűen foglalkoztam ezzel az élménnyel, mert tudtam, hogy ahhoz, hogy én később is tudjak anyákat kísérni, és hogy ne vigyem bele a saját emlékeimet, ahhoz ez nagyon-nagyon fontos, hogy én rendben legyek vele. És aztán a kitolás volt az a rész, ami nekem a legnehezebb volt, hogy én úgy éreztem, hogy én jól nyomok, és hát amennyire lehetett háton fekve felfele egy kisbabát a medemcémen keresztül kinyomni, aki ráadásul nem volt kicsi. Többször oda nyúltam, tehát érezni akartam, hogy jön, hogy ott van a kis feje, és hogy ez így erőt adott nekem, és meg jól esett az ilyen intenzív érzetnél oda nyúlni.
Nem tudom, hogy ezzel mi volt a problémája a doktornőnek, de egy ponton mondta, hogy hát magának nagyon magas a gátja, vágnunk kell, pedig azzal kezdtem, hogy én nem szeretnék gátmetszést, mikor megérkeztem. És akkor így emlékszem, hogy ilyen teljesen lementem ilyen kisgyerekbe, hogy nem akarom, és csak ezt tudtam hajtogatni, hogy nem akarom. És még amikor mondta, hogy magas a gátam, hogy magának nagyon magas a gátja, nyúljon ide, nézze meg, és akkor oda nyúltam a bal kezemmel, és akkor rám szólt, hogy nem azzal, hanem a másikkal, amelyikkel ott matat magának. És nem tudom, hogy ilyenkor miért gondolták azt, szóval, hogy ez hasznos lehet ott nekem. Semmi jelentőség nem volt, hogy melyik kezemmel nyúlok oda. És egyébként nem volt magas a gátam, megszületett volna, csak hogyha esetleg engednek föltérdelni, vagy fölállni, vagy négykézláb helyezkedni, egyébként a térdelés az nagyon jól esett volna. Tehát azt éreztem, hogy térdelve, és ráadásul nem is vagyok ám ilyen nagyon formabontó ágyon is lehet térdelni, hiszen ezek olyan ágyak, amiket lehet állítani az alsó és a felső részét. Az volt a legtraumatikusabb pont az egészben, hogy amikor letelt az a 3 vagy 5 összehúzódás, amit mondtak, akkor így mondták, hogy hát vágnunk kell. Pedig hallottam, hogy jó a szívhang, szóval, hogy már rajtam volt a CTG-n, egyébként, ami szintén nem volt teljesen indokolt, de mindegy, rajtam volt a CTG, hallottam, hogy jó a szívhang. Szóval egy kicsit sose tudtam kikapcsolni a szakmai énem, az egy picit mindig ott volt. És amint kiszaladt a számon az, hogy jó, de át se gondoltam, csak már nem tudtam ellenkezni egyszerűen, már akkor kaptam a lidokaint a gátamba, és ez egy ilyen nagyon rossz érzés volt, és aztán a következő összehúzódásnál vágtak. És a legrosszabb az egészben az volt, hogy amikor éreztem, hogy kigördült a kisbabám feje, akkor így még rá is nem tudom, hogy a szülésznő vagy az orvos, de hogy ráhúztak egyet, és ott éreztem és hallottam egy pattanást. Egy ilyen szörnyű hangot, amikor így hallott, hogy ott most így szétszakadt egy szövet. És az a hang, az nagyon sokáig még így visszajött nekem. Nyilván az érzettel együtt. És amikor megszületett, akkor így csak így magamra, hogy megkaptam a mellkasomra, és így csak azt tudtam mondani, hogy szia baba, szia, hogy végre itt vagy, és olyan nyúlós volt, és olyan meleg és nyákos. Ja, és már előtte mondtam már így többször, hogy ti is érzitek ezt a finom süti illatot, hogy mi ez az illat, hogy ilyen vaníliás süti illatot éreztem, és így mondták, hogy nem érzik. És aztán amikor megérkezett, és itt megkaptam a mellkasomra, akkor éreztem, hogy neki van ilyen finom vaníliás süti illata. Szóval ez egy ilyen, az nagyon csodálatos volt, nincsenek rá szavak igazából. És nagyon hangosan sírt, és olyan erős volt. És akkor úgy hirtelen megszűnt a világ, hogy így együtt vagyunk, és akkor odahejolt a férjem, és akkor bevallom őszintén, hogy ott a kórházban én már vele nagyon nem bírtam kapcsolódni, szóval ott már csak arra bírtam figyelni, hogy így túléljek, és megszüljem a kisbabámat. És ez is olyan nehéz volt nekem, mert mikor indultunk be a kórházba, akkor bementünk a szobába a férjemmel, hogy pakoljunk, és leült az ágyra, és én akkor láttam életemben először őt sírni. Nem zokogott, csak láttam, hogy így potyognak a könnyei, és így mondta, hogy hát annyira sajnálja, hogy nem úgy alakul, ahogy én elterveztem, és hogy úgy szeretne segíteni, de nem tudja, hogy hogyan. És úgy bánom, hogy akkor úgy ráripakodtam, hogy ne essz szét még te is. És hozzátartozik a történethez, hogy én lótuszszülést szerettem volna, mert gyönyörűnek találom, amikor egybe van egy kisbaba a méhlepénnyel együtt, és hogy én hiszek abba, hogy az a méhlepény, az egy csoda. Mondtam, hogy szeretnék lótuszszülést, és akkor mondta a szülésznő, hogy hát tudja, hogy ez gyönyörű, és hogy ez otthon megoldható, de hogy ezt itt nem fogjuk tudni kivitelezni, de hogy azt mondta, hogy akkor fogjuk elszorítani és elvágni a köldökzsinót, amikor én szólok. És a méhlepényt megkaptuk, és hazavihettük. És aztán a kislányom első szülinapján pedig volt egy ilyen kisebb szertartás, ami egyébként nekem is nagyon gyógyító volt, hogy ültettünk egy áfonyabokrot a méhlepény fölé, mert a kislányom imádja az áfonyát. Úgyhogy ez egy ilyen békét hozó momentuma volt így a szülésnek. És lezárva ezzel a gyermekágyat az 1 éves
és ez pont a szülinapján volt, és ott volt a bábám is velem. Visszakapcsolódva még a szüléshez, hát így nagy vonalakban onnantól jött a nehéz része, hogy kérdeztem, hogy repettem-e tovább, és nem kaptam rá választ. És hát csak az orvos vart végül is. Borzasztó fájdalmas volt tényleg, iszonyúan vadan és durván és embertelenül csinálta. Ezért tényleg erre nincsen más szó. Sietett, kapkodott, konkrétan láttam, ahogy fröcsög a vér, szóval, hogy nagyon rossz élmény volt, de közben rajtam volt a kislányom, és ez így valamelyest tudta ezt szebbé tenni. És akkor hál' Istennek az így megoldott volt, hogy én mondtam, hogy haza szeretnénk menni minél hamarabb, és volt is olyan gyerekorvos, aki vállalta azt, hogy ad igazolást, és ki is jön megnézni a babát otthon, és ehhez az igazoláshoz még el kellett menni a férjemnek, amit másnap elhozott, addig pedig kaptam egy egyágyas szobát. És azért itt ezt hozzá kell tennem, hogy amúgy azért kaptam ezt az egyágyas szobát, mert szülésznő vagyok. És hogy miért nem kaphatja valaki más egyébként, aki nem szakmabeli. Szóval, hogy van egy ilyen kivételezés, ami nekem akkor nyilván jó volt, de ha ezt így belegondolunk, hogy bárki más kaphatta volna, nem bántam, nyilván örültem neki, de hogy van egy ilyen fajta kivételezés, meg hogy miért nem alapvető az, hogy mindenkinek megvárják azt, hogy teljesen elfehéredik a köldögzsinórja a kisbabájának, és csak akkor lássák el. Miért nem egyértelmű az, hogy maradjon a bőrkontaktusba, ahogy megszületik, hogy meg tudjon nyugodni? Miért nem lehet mindenkinek ez a fajta ellátás? Miért kell ezt kérni? És miért csak akkor hallgatnak rám, mert szülésznő vagyok, vagy csak azért? Meg mert ott van velem két másik olyan ember, aki tudja az érdekképviseletet nyújtani, és az is csak azon múlik, mert kedvesek voltak, meg mert tele volt a szülőszoba, és tényleg kellett a segítség. Szóval, hogy annak a szülésznőnek, meg az orvosnak nagyon jól jött, hogy ott valaki folyamatosan figyel rám, mert egyébként nem lett volna senki, aki oda jön. És végül is másnap haza tudtunk menni. De azt azért még hozzáteszem, hogy elvitték a kisbabámat, hogy megfürdessék, pedig mondtam, hogy nem szeretném, hogy megfürdessék, direkt kértem, hogy ne fürdessék meg, mondta, hogy jó, de meg kell vizsgálni a doktornőnek, és akkor már annyira nem volt erőm, már ott tehát szülés után most én sétáljak el vele a gyerekosztályra, az újszülött osztályra, hogy megvizsgálják a kisbabát, nem volt erőm, tehát hogy örültem, hogy élek, ezért odaadtam. És akkor felmentem a szobámba, hát ott már szédelektem, és éreztem, hogy valamit kell lennem, de nem volt nálunk semmi kaja. Úgyhogy kicsoszogtam, aztán kenyérér, meg ezt úgy szoktam hívni, hogy gyíksonkát, ami így a kórházakban van. Nem hozták a kisbabámat. És akkor erőt vettem magamon, és bementem, és láttam, hogy fürdetik, pedig kértem, hogy ne fürdessék meg. És akkor én ott álltam, és vártam, hogy visszaadják, és már nem akartam konfliktust, mert az volt a célunk, hogy hazajussunk minél hamarabb, úgyhogy nem mondtam semmit, hogy az én finom, süti, vanília illatú gyerekemet megmosták, és ilyen szar, szintetikus levendula illata lett a hajának, mert nagyon fontos volt, hogy kimossák belőle a kis nyákot, meg azt a kis vért. Nekem úgy lett volna tökéletes, és arról nem is beszélve, hogy hallottam, hogy sír, hogy neki ez milyen szörnyű, és a mai napig utál fürdeni egyébként. És aztán végül is otthon voltunk. És volt egy nagyon megtartó gyermekágyam. Viszont az volt az egészben a legnehezebb, hogy azt éreztem, hogy engem tönkretettek ott lent. Nem tudtam egyszerűen megnyugtatni a kisbabámat ringatva, mert nem tudtam állni, mert olyan erős fájdalom volt a gátamban. És hogy nagyon sokáig kellett utána mennem, és tök szakemberhez elmenni, gyógytornászhoz, uroginekológushoz, nem is egyhez, hogy aztán végig megkaphassam azt a diagnózist, hogy nekem a mélygáizmom leszakadt a csontomról, a medence csontomról, és hogy az volt ez a hang, amit hallottam. És aztán teltek a hónapok, és hál' Istennek elmúlt ez a fájdalom, de hogy ez kellett az, hogy lélekben dolgozzam fel a szülést, hogy fizikálisan tornázzak, hogy egy regeneráló programot végigcsináljak.
ehhez sok energia kellett, és sok idő, és nem kevés pénz. És mindezt azért, mert háton fekve, erőltetve, nem a saját ritmusomban, tehát ennél rosszabb nincsen, mint hogy vegyél be mély levegőt és préselj lefele. Ennél nagyobb hülyeség nincsen. Egyrészt, ha nem veszel levegőt, nem jut oxigén a babádhoz. Másrészt, hogy a tested pontosan tudja azt a ritmust, hogy hogyan óvja saját magát és a kisbabádat is. És hogy tudom, hogy az, ami történt velem, az pusztán azért történt, mert nem hagytak engem úgy szülni, ahogy szerettem volna. És ezt volt a legnehezebb feldolgozni, hogy egy maradandó sérülésem volt, amit nem lehet helyrehozni, és az első hónapjai a gyermekemmel nem úgy történhetett, ahogy szerettem volna, abba a testkontaktusba és megtartó kapcsolódással, hogy hordozhassak, hogy ringathassam állva, mert egyszerűen nem tudtam állni, mert fájt. Fájdalmam volt. Hónapokig. Egészen pontosan 5 hónapig. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ezekről a dolgokról kell beszélni tabuk nélkül, mert nem én vagyok az egyetlen. Biztos vagyok benne, hogy nagyon sok olyan anya van még, aki ilyen, vagy akár ettől rosszabb ellátásban részesül egy káros gyakorlat miatt, és élete végéig kell azzal együtt élnie, hogy akár a gyermekágyát rontotta el, vagy a szülésélményét rontotta el, vagy az életminőségét befolyásolja. Úgyhogy én azért dolgozom a jövőben, meg jelenleg is, amennyit most anyaként tudok a várandósoknak nyújtani, hogy ahol én lehetek jelen bábaként, szülésznőként, bármilyen segítségként, az olyan legyen, amilyet magamnak is szeretnék, vagy a kislányomnak is szeretnék. És hogyha az a kevés, amit én tudok tenni, az a pici csepp a tengerben, az akkor is egy olyan élet lehet, egy kisbabának és egy anyának, amit mindenkinek meg kéne kapnia.